Hello, hello, hello! Régen találkoztunk. Jair Bolsonaro, brazil elnökválasztás, környezetvédelmi hatások, Polgár Gáspár, zöldségek. Eddig sem foglalkoztam különösebben politikával, és ezután sem szeretnék, viszont néhány hete zárult a brazil elnökválasztás második fordulója, és ez környezetvédelmi szempontból is igazán kielemezhető. Mégpedig azért, mert két olyan jelölt állt egymással szemben, akiknek markánsan más a véleménye a környezetpolitikáról, így például az amazóniai esőerdő védelméről is. De ki is ez a két jelölt? Az egyik oldalon van egy Jair Bolsonaro, a másik oldalon pedig egy Luiz Inácio Lula da Silva. Bolsonaro 2019-ben vette át Brazília irányítását, neki ez volt az első elnöki ciklusa, és ő lett az első elnök, aki nem tudta meghosszabbítani mandátumát. Silvának egyébként, tehát Lulának ez már sikerült, ő 2003-ban irányította először, vagy akkor vette át először Brazília irányítását, majd pedig ezt a következő választást is meg tudta nyerni, így meghosszabbította újabb 4 évvel tevékenységét, majd viharos körülmények között börtönben is ült, de ezt a legfelsőbb bíróság megsemmisítette ezt az ítéletet, és így most újra indulhatott, és le is győzte Bolsonarot egészen elképesztően szoros küzdelemben, sokkal szorosabban, mint amit a közvéleménykutatások és a szakértők vártak. De ez politikai rizsa, nem akarok ezzel foglalkozni, azzal szeretnék, hogy miért fontos ez a világnak környezetvédelmi szempontból. Azért, mert a választásnak volt egy olyan tétje is, hogy mi lesz az amazóniai esőerdő sorsa, hiszen ennek a csodálatos helynek a nagy része Brazíliában található. Amazóniáról tudni kell, hogy egy 5,5 millió négyzetkilométeres terület, ami így emberi észsel felfoghatatlan, ezért is mutatom meg inkább térképen, és ahogy a két jelölt fejében is másképp él Amazóniáról, úgy talán az emberek fejében is kettő szöges ellentétben, egymással szöges ellentétben álló álláspont van Amazóniával kapcsolatban. De hogy mi ez a két álláspont? Az egyik, hogy ez egy hihetetlen biodiverzitással rendelkező terület, aminek ökoszisztémája összehasonlíthatatlan a világ bármely másik ilyen esőerdőjével, szén-dioxid megkötő képesség, vagy szén-dioxid elnyelő képessége is példanélküli, arról nem is beszélve, hogy a klímaalkotó szerepe is döntő jelentőséggel bír az egész világ csapadékellátásának oldaláról nézve. A másik oldalon viszont ott vannak a farmerek, és ott vannak azok, akik a kolonizáció pártján állnak, és ők pedig úgy látják Amazóniát, mint egy akadályt, egy olyan területet, ami semmi hasznot nem ad, amelyet igazából fakitermelésre is lehetne használni, ott lenne meg annyi terület, letarolás után persze, ahol lehetne növényeket termeszteni, állatokat tenyészteni, akár bányákat nyitni, szóval igazából az csak ott hever parlagon, és meg kéne kaparintani. Mondanom sem kell talán, hogy Bolsonaro egyértelműen az utóbbi álláspontot képviselte, és minden politikai döntésével ezt is támogatta. Abszolút a kolonizáció pártján állt, és olyan jogokat adott a farmereknek, ami következtében ők nem egyszer behatoltak védett területekre, és összetűzésbe keveredtek az őslakosokkal is, itt halálos áldozatok is sajnos voltak. Amazóniáról tudni kell, hogy teljes legyen a kép, hogy az 1980-as évekig nagyjából érintetlen volt, ami persze tök jó, viszont onnantól kezdve megindult az erdőirtás, ami annak is köszönhető, hogy Brazília lakossága az elmúlt 60 évben megháromszorozódott, és természetesen érthető, hogy így bizonyos erőforrásokból több kell, bizonyos nyersanyagokból több kell, urbanizáció, útépítés, stb. Ezek mind-mind olyan dolgok, ami egy ekkora növekedés során, populáció növekedés során elkerülhetetlen. Viszont ennek a mértéke egyáltalán nem mindegy, hiszen 1990-től kezdve gyakorlatilag óriási területeket taroltak le Amazóniában, és csúcsra járt az erdőirtás, például 5 év alatt egy egész magyarországnyi terület is odaveszett. Ez azért eléggé durva szerintem. Mikor 2003-ban Lula hatalomra került, akkor már az első ciklusa végére vissza tudta szorítani ezt az erdőirtást, ez az említett nagymértékű erdőirtást. Csodát persze nem tudott tenni, és utána is volt ez valamilyen mértékben, viszont sikerült 10.000 négyzetkilométer per éves mennyiség alá nyomni, ami még mindig magas, de árulkodott egyfajta talán észszerűen átgondolt környezetpolitikáról. Na már most Bolsonaro esetében ez egyáltalán nem volt felfedezhető, ő ismét zöld utat adott a fakitermelésnek, és természetesen a kolonizációnak, tehát a farmosításnak is,
és ennek következtében az első évében ismét elértük a 10.000 négyzetkilométer per éves pusztítást, majd pedig ez 2021-ben pedig már 13.000 négyzetkilométer volt, és ki tudja, meddig folytatódott volna, ha nincs ez a választás, és hogyha nincsen Lula győzelme. Maga amúgy a környezetvédelem témája nem volt kiemelkedő reflektorfényben a választások alatt. A Globo például nem választotta be, ez egy neves brazil napilap, nem választotta be a 8 legfontosabb pont közé, ellenben Lula többször is hangoztatta, hogy Brazíliának és az egész világnak is egy egészséges Amazóniára van szüksége. Összességében tehát elmondható, hogy Lula győzelme jó hír a világ zöld szemléletű vagy környezetbarát emberei számára, és bízzunk benne, hogy ő tényleg tartja a szavát, és harcolni fog egy egészséges Amazóniáért, hiszen az minden szempontból fontos lenne, ugyanis annak ellenére is, hogy nem a világ tüdejéről beszélünk, hiszen nem képes sajnos már megkötni azt a széndioxidot sem, ami az égetések során a levegőbe kerül ott. Amazóniában az erdőtüzekről beszélünk, de a klímaalkotó szerepe, ahogy már említettem, az megkerülhetetlen, így nagyon fontos lenne, hogy egészséges legyen és sokáig virágozzon, és ne haladjunk tovább azon az úton, aminek következtében már a 17%-a oda veszett sajnos. Lula egyébként már felszólalt a COP27-es klímavédelmi konferencián is, és elmondta, hogy neki abszolút szándékában áll, hogy ezt a területet megvédje és megállítsa az illegális fakitermelést és a farmerek illegális tevékenységeit. Reméljük, hogy ez valóban így lesz. Ha tetszett ez a videó, akkor ne szégyeljétek megnyomni a feliratkozás gombot ott lent, ha még nem tettétek meg. Ha bármi kérdés, észrevétel, óhaj-sóhaj van, akkor azt pedig Facebookon és Instagramon is feltehetitek, hiszen mindkettő felületen megtalálható a zöldségek. Nem sokára újra találkozunk, addig is vigyázzatok magatokra, és ne feledjétek, a környezetvédelem menő.